Üdvözlöm Önöket! A mai napon a magyar adórendszert fogom bemutatni általános, átfogó és közérthető jelleggel. Amikor a nemzetközi adózásról beszélünk, ebben a videósorozatban be kell mutatni a magyar adórendszert is, hiszen annak megállapítása, hogy egy ország adórendszere kedvező vagy kedvezőtlen, azt csak akkor tudjuk megállapítani, ha van viszonyítási alap. Videósorozatunk második része a magyar adórendszer. A magyar adórendszerben is, hasonlóan, mint az Európai Unió összes többi tagállamában, valamint az Európai Unión kívül lévő országokban, az adóztatás alapjában véve 4 típusú adóztatási formában valósul meg. Egyrészről a jövedelmet terhelő adók tekintetében, másrészről a forgalmat terhelő adók tekintetében, amely a termékértékesítést, szolgáltatásnyújtást terheli, valamint a vállalkozási nyereséget terhelő adók tekintetében, illetve a leadózott jövedelemből megvásárolt vagyontárgyakat terhelő adók tekintetében lehet beszélni. A jövedelemadók rendszerén belül Magyarországon háromféle közterhet kell megkülönböztetnünk. Az egyik a személyjövedelemadó, ami Magyarországon lineáris és egykulcsú. Ez az adó nem terheli az összevontan adózó, valamint a külön adózó jövedelmeket is, illetve tele van tűzdelve különböző kedvezményekkel, mint például a személyi kedvezmény rendszere, amely azoknak jár, hogyha valakiknek az orvos által igazolt olyan betegségük van, ami erre jogosítja őket. A családi kedvezmény az a demográfiai mélyhullámot hivatott kompenzálni, tehát úgymondván egy születési kedvet ösztönző hatást próbál végrehajtani az adózási rendszeren keresztül, szintén az első házasok kedvezményéhez. A társadalombiztosítási járulék, amely szintén egykulcsú és 18,5%-os közterhet jelent ma Magyarországon, szintén lineáris, de ugyanakkor ez nem adó. Ezért közvetlen ellenszolgáltatás jár az államtól, természetesen előre meghatározott szabályok alapján, mint például a nyugdíj, valamint ha valaki önhibáján kívül beteggé válik, akkor táppénzre válik jogosulttá, illetve az egészségügyi ellátását az E-alapon keresztül hivatott biztosítani a társadalombiztosítási járulék, illetve ha valaki önhibáján kívül munkanélkülivé válik, szintén a munkanélküli ellátásokat hivatott biztosítani ez a járulék. A szociális hozzájárulási adó az viszonylag egy új adónemnek mondható. A hatályba lépése előtt a idézőjelesen mondva az elődje, az az úgynevezett elnézést kérek, az úgynevezett munkáltatói társadalombiztosítási járulék volt. Amikor a szociális hozzájárulási adó elindult Magyarországon, 27%-ról indultunk, most 13%-nál tartunk. Én egyébként akkor pont ott voltam a Magyarországgyűlésben, a költségvetés vitáján. Természetesen nem képviselőként, félre ne értsék, hanem én a szakértői páholyba leghátul ültem, mert hát szakmai szemben én erre nagyon kíváncsi voltam, hogy a képviselőknek milyen mellette szóló meg ellenvéleményük van. Hát eléggé hozzá kell tennem, sokszor a szakmaiságot mellőzi a folyamat, de minden esetre egy nagyon érdekes dolog volt, hogy a laikusok politikai hangulatkeltési céllal hogyan viszonyulnak a kérdéshez. Természetesen a pénzügyminiszternek a szakmai indokolása az szakmailag megalapozott volt. És vannak az úgynevezett forgalmi adók is. Nálunk is, más országokban is, ez való tény, hogy ma nálunk a legmagasabb. Ez a termékek értékesítését, szolgáltatások értékesítését terheli, és egy fogyasztási típusú adó, ami közvetett adó, és hát ugyanakkor bizonyos feltételek fennállása esetén ez levonható is egyes vállalkozások esetén. 3 kulcsa van ma Magyarországon: 27%, 18% és 5%. A harmadik típusú adózási kategória az pedig a vállalkozások nyereségét terhelő adók. Társasvállalkozások esetén beszélhetünk a társasági adóról,
illetve a kisvállalkozók tételes adójáról, vagy kisvállalati adóról. Az egyéni vállalkozók esetén hasonló a működési elve a társasági adóhoz, ugyanúgy 9%-os, de ezt VSI-nak hívjuk, úgynevezett vállalkozói jövedelemadónak, illetve az egyéni vállalkozók esetén is van két kedvezményezettebb adónem, az úgynevezett általányadó és a kata, vagy kisadózó vállalkozások tételes adója, melyet részletesebben is fogok ismertetni. Mint tipikus magyar specialitás. Helyi iparűzési adó az tulajdonképpen nem a központi költségvetésnek a bevétele, hanem a helyi önkormányzatoké, de valójában egy levezetés által a vállalkozások nyereségéhez kapcsolódik, mert minden esetben a kiindulási alap, akár a tételes megállapításról beszélünk, akár az általános szabályok szerinti adóalap levezetésről, minden esetben a vállalkozásnak a nettó árbevételéből kell kiindulni. Vagyonadók tekintetében ez egy állandó vitatott téma, hiszen leadózott jövedelemből vesszük akár a lakásunkat, akár a házunkat, akár a telkünket, akár a gépjárművünket, mégis fizetni kell utána adót. Ezek az adók egyébként az önkormányzatoknak a bevételét képezik, nem a központi költségvetésbe mennek, illetve a gépjárműadó, bocsánat, az a központi költségvetésbe megy. Régebben az önkormányzatok szedték be a gépjárműadót is, annak egy meghatározott hányada az önkormányzatnál maradt, egy meghatározott hányadát utalták tovább a magyar államnak, most már a gépjárműadó teljes egészében a magyar államnak a bevétele, tehát a központi költségvetésbe megy be, és tulajdonképpen a NAV is szedi be. És akkor nézzük meg maga az adómértékeket. Személyi jövedelem adó az 15%-os ma Magyarországon. Társadalombiztosítási járulék 18,5%-os, szociális hozzájárulási adó 13%, az áfán belül nekünk van 3 kulcsunk, a 27%, a 18% és az 5%, összehasonlítva mondjuk ezt az előző videóval, az olasz adórendszer által, ahol 22%-os az általános áfakulcs, valamint van egy 10%-os, egy 5%-os, egy 4%-os áfakulcsuk. Ugye ez azt jelenti, hogy ők 4 áfakulccsal dolgoznak, és valójában mindegyik áfakulcsuk kisebb, mint a miénk. De hát ha megnézik az előző videómat, amit a nemzetközi adózásban én föltöltöttem, és elkészítettem, hát akkor viszont lehet látni, hogy a jövedelemadók tekintetében az olaszoknál milyen magas a személyi jövedelemadórendszer, illetve a társadalombiztosítási járulékot bizonyos esetekben majdnem eléri az 50%-ot. És hát arról nem is beszélve, hogy nálunk ugye a társasági adó 9%-os, az olaszoknál 24%-os. Kiváról meg ott nem is lehet beszélni, mert a kisvállalati adó az tipikusan egy magyar specialitás, ami kiváltja tulajdonképpen a szociális hozzájárulási adót és a társasági adót. A helyi iparűzési adónak pedig a mértéke az maximálisan 2% lehet. Miért mondom azt, hogy maximálisan? Mert az önkormányzatok döntik el, hogy bevezetik-e az illetékességi területükön. Ha bevezetik, akkor pedig a maximális mérték meghatározott, tehát ennél kisebbet megállapíthatnak, de magasabbat nem. Kezdjük is el, hogy mélyebben menjünk bele a jövedelemadókba. Személyi jövedelemadó tehát, ahogy mondtam, lineáris és egykulcsos ma Magyarországon. Én bízom benne, hogy ez így is marad. A személyi jövedelemadót meg kell fizetni az összevontan adózó jövedelmek és a külön adózó jövedelmek után is. Az összevontan adózó jövedelmeken belül is több kategória van. Van az úgynevezett munkaviszonyból származó jövedelem. Ezt nagyon könnyű definiálni, ha valakinek van egy munkaszerződése, munkaszerződésnek minősül természetesen a egészségügyi szolgálati jogviszonyról szóló munkaszerződés is, csak az egy speciális munkaszerződés, és nem jogosult kedvezményre, akkor a 15%-os személyi jövedelemadó előleget a munkáltató vonja le a béréből és fizeti meg a költségvetés részére, tárgyévet követő év január 31-éig pedig természetesen kap úgynevezett munkáltatói igazolást, ami alapján a NAV által elkészített bevallás-tervezetet tudja ellenőrizni vagy kiegészíteni. Más bérjövedelemhez tartozik például a táppénz, vagy az álláskeresési járadék, vagy az álláskeresési segély.
Mit jelentenek ezek? Ha valaki önhibáján kívül beteg lesz, és az orvos ezt igazolja, akkor ebben az esetben táppénzre jogosult. Attól függően, hogy a munkáltató társadalombiztosítási kifizető helyett kötelese működtetni, vagy sem, azon múlik, hogy a táppénz összegét közvetlenül a dolgozó az államtól, tehát az egészségbiztosítási alapkezelőtől fogja el megkapni, vagy pedig a munkáltatónak utalják le, és akkor a munkáltatón keresztül a munkáltatótól. Az álláskeresési járadék és az álláskeresési segély pedig azt hivatott szolgálni, hogy ha valaki önhibáján kívül munkanélküli lesz, akkor a munkabérrel történő ellátatlanság időtartama alatt a megélhetése ne kerüljön veszélybe. Ezen túlmenően van olyan kategória is, hogy társas vállalkozó tagi jövedelme. Kik ők? Különböző társas vállalkozások, betéti társaság, korlátolt felelősségű társaság tagjai, akik a társasági szerződés rendelkezései szerint személyes közreműködésre kötelezettek, ebben az esetben úgynevezett társas vállalkozói jogállás jön létre, vagy a társasági szerződés alapján nem személyes közreműködésre kötelezettek, de tulajdonosok a cégben, és a társasági szerződés rendelkezései szerint az ügyvezetést megbízási jogviszonyban látják el. A megbízási jogviszony és a tulajdonosi jogállás együttesen társas vállalkozói jogállást hoz létre, és az ő jövedelmüket hívjuk úgy, hogy társas vállalkozó tagi jövedelme. Az országgyűlési képviselő jövedelme megint az összevontan adózó jövedelmek közé tartozik. Ez egy érdekes kategória, mert ugye az országgyűlési képviselőnek a jövedelme a nem önálló tevékenységből származó jövedelmi kategóriába tartozik, még az önálló tevékenységből származó jövedelmi kategóriába tartozik az Európa parlamenti képviselő jövedelme, illetve a helyi önkormányzat képviselőjének ezen tevékenységből származó jövedelme. Nem igazán tudom, hogy mi okozza a különbséget, hogy az országgyűlési képviselő nem önálló tevékenységet végez. Azt se nagyon értem egyébként, hogy a társas vállalkozó, hogyha mondjuk egyszemélyes a Kft., akkor miért nem önálló tevékenységet végez. Ugyanakkor meg a Európa parlamenti képviselő önálló tevékenységet végez, a helyi önkormányzati képviselő önálló tevékenységet végez. Hát miért? Hát ott is tulajdonképpen képviselő testületben hozzák meg a döntéseket, nem egyszemélyi döntés van, hanem az előterjesztéseket meg kell szavazni. Tehát mondjuk én ezt nem értem, de hát nem kell én nekem mindent érteni. Másik tényező, hogy az adótörvények tekintetében az sokszor hiba, ha valaki a józanész és a logika alapján próbálja levezetni a folyamatokat, mert nagyon könnyen, ha valaki mondjuk valamilyen területen szakember nélkül próbál egy ilyen kérdéssel megbirkózni, őt a józanész fogja vezetni és a logika, és pont a józanész és logika miatt fog belecsúszni egy olyan helyzetbe, hogy jogszabálysértő módon jár el, és hát akkor jönnek ugye a jogkövetési vizsgálatok, valamint az utólagos adómegállapítási eljárások a NAV-tól. Tehát az adótörvények azok sokszor nem logikusak, nem is a logikát kell benne keresni, egyszerűen érteni kell az adójogot és betartani a rendelkezéseket. Ezen túlmenően az egyéni vállalkozói kivételt is terheli a 15%-os személyjövedelemadó előleg. Az egyéni vállalkozói kivét az a vállalkozói típusú jövedelem, amikor valaki költségelszámolásos egyéni vállalkozóként dolgozik, valamint az egyéni vállalkozónak az általányban megállapított jövedelmét is terheli, ha valaki az általányadót választotta. És hát vannak mezőgazdasági őstermelőknek is jövedelme, nekik is meg kell ezt fizetni, és hát azok a jövedelmek, amiket semmilyen kategóriába nem tudunk beletenni, azt betesszük az egyéb jogcímen kapott jövedelembe. Különadózó jövedelmekhez tartozik a termőföld értékesítéséből származó jövedelem, az ingatlan értékesítéséből származó jövedelem, vagyoni értékű jog, ingó vagyontárgy eladása. Ezekre mind-mind-mind külön adóalaplevezetési szabály vonatkozik, de a személyi jövedelemadó az ugyanúgy 15% és az adó alap után kell megfizetni. Tehát itt nem az adó mértékében van a különbség, hanem az adó alaplevezetésből, mert nem mindegy, hogy milyen összegből indulunk ki. Nem mindegy, hogy mit szorzunk 15%-kal mondjuk egy ingatlanadásvétel esetén. A ténylegesen megkapott összeget, ami a vételár volt? Vagy pedig a vételárat csökkentem az ingatlannak
az eladott ingatlannak a megszerzésére fordított összegekkel, és a kettőnek a különbözete után fizetem meg a 15%-ot, vagy a kettő különbözete után lévő számított összeget is még csökkentem, mondjuk azáltal, hogy nem mindegy, hogy a értékesítés és az eladás, tehát a szerzés és az eladás között mennyi idő telt el, mert a törvény biztosítja azt, hogy a számított összeg annál kisebb, minél későbbi időpontban adom el az ingatlant az eladott ingatlan megvásárlásához viszonyított időponthoz képest. Tehát nagyon nem mindegy, hogy ezt a 15%-ot milyen összegre számítjuk rá, mert ez alapján létrejöhet úgynevezett feltárt adóhiány is, meg ugyanakkor, ha rosszul állapítjuk meg az adó alapot, akkor tulajdonképpen lehet, hogy többletadót fizetünk, mint amit valójában kellene. Tehát magyarán mondva a személyi jövedelemadó levezetése nem ott bonyolult, hogy mennyit kell fizetni, mert a kulcs az adott, 15%, hanem a különböző és eltérő jövedelem típusonként az adó alapnak a levezetése a bonyolult, mert a fizetendő adó hogy jön ki? Szorzom az adóalapot az adókulccsal, ami 15%, és így kapom meg a fizetendő adót. Az alap levezetése a bonyolult, nem pedig az alapnak és a 15%-nak az összeszorzása. És hát ezen túlmenően vannak kedvezmények. Vannak kedvezmények, ahol maga az alapot biztosítja a törvény kedvezményként, például a családi adóalap kedvezmény, ahol az eltartottak lélekszámától kedvezményet eltartottanként kell venni egy meghatározott összeget, és így csökkenteni az összevontan adózó adóalapot, ahova az összes összevontan adózó jövedelem beleszámít. Létezik az első házasok kedvezménye, és van a személyi kedvezmény, ami pedig a fizetendő adót csökkenti. Természetesen ehhez orvosi igazolásra van szükség, és csak előre meghatározott olyan betegségcsoport, illetve fogyatékosság után lehet a kedvezményt érvényesíteni, amit az orvos igazol. És az orvosnak is van egyébként kötelezettsége, az úgynevezett K51-es nyomtatványon ezt le kell jelenteni a NAV-nak, illetve a betegnek kell egy pecséttel és aláírással ellátott papíralapú igazolást adni. Na most a K51-es nyomtatványt azt sokan elfelejtik, én azért tudom, hogy ez létezik, mert én főképpen egészségügyi szolgáltatókat, háziorvosi és fogorvosi praxisokat könyvelek, valamint az ő részükre nyújtok adótanácsadói szolgáltatást. Én nem szoktam elfelejteni a saját ügyfeleimnél, hogy ez van. De az egészségügyi szolgáltató elfelejti, könnyen előfordulhat, hogy a NAV jogkövetési vizsgálatot rendel el a betegnél, hogyha érvényesítette mondjuk a személyi kedvezményt, mert nem látja, hogy az egészségügyi szolgáltató jogosította volna őt erre. Ebben az esetben mit tud tenni a beteg? Hát beküldi az orvostól kapott papírt e-papíron keresztül, és akkor látni fogja az adóhivatal, hogy hát itt nincsen az égvilágon semmilyen probléma, csak az egészségügyi szolgáltató elfelejtette ezt elektronikus úton jelenteni, de egyébként az igazolása a betegnek megvan, és akkor ebből az égvilágon semmi probléma nem lesz, de a betegnek őriznie kell ezt a papírt. Másik fejezet az úgynevezett társadalombiztosítási járulék. Ez a 18,5%-os társadalombiztosítási járulék terheli a munkaviszonyból származó jövedelmet, a társas vállalkozónak a jövedelmét, valamint az egyéni vállalkozónak a kivétjét, és az egyéni vállalkozónak az általányban megállapított jövedelmét. Azonban az SZIA-val összehasonlítva az SZIA ténylegesen csak a ténylegesen megszerzett jövedelem után kell megfizetni, addig a társadalombiztosítási járulékot bizonyos esetekben a nem megszerzett jövedelem után is meg kell fizetni. Úgynevezett minimum járulék alap után, amely minimum járulék alap a minimálbér vagy a szakmunkás bérminimum lehet, attól függően, hogy társas vállalkozóként vagy egyéni vállalkozóként az adott tevékenység végzéséhez szükséges iskolai végzettség legalább alapfokú vagy középfokú iskolai végzettséget igényel. Itt a törvények a diplomával nem számolnak. És az a lényeg, ha nincsen jövedelem, de valaki főállású egyéni vállalkozónak minősül, tehát mellette nem tanuló egyetemen, nem nyugdíjas, nincs legalább heti 36 órát elérő munkaviszonya, vagy társas vállalkozóként nincs mellette egyéni vállalkozása,
nincs mellette heti 36 órát elérő munkaviszonya, nem nyugdíjas, nem végez tanulmányokat nappali tagozaton középfokú oktatási vagy felsőfokú oktatási intézményben, akkor nekik konkrét jövedelem kivét nélkül is legalább a minimálbér vagy a szakmunkás bérminimum után meg kell fizetni a 18,5%-os társadalombiztosítási járulékot, hiszen a jogalkotó úgy gondolja, hogy ezután válik biztosítottá a nyugdíjellátórendszerben, az egészségbiztosítási rendszerben, és ha ne adj Isten valamilyen okból kifolyólag munkanélkülivé válna, akkor a munkanélküli ellátások rendszerében. A társadalombiztosítási járulékot önbevallással kell bevallani, az államnak befizetni, és az állam osztja 3 részre, a nyugdíjkasszának küldi az 54%-át, a maradékot pedig szétosztja az egészségbiztosítási alap és munkaerőpiaci alap között. Sajnos azt kell, hogy mondjam, hogy mind a nyugdíjkassa, mind az egészségbiztosítási alap mindig hiánnyal zár. A központi költségvetésnek kell kiegészítenie ahhoz, hogy működőképes legyen ez a két ágazat, mert soha nem elég a pénz, ami sajnálatos módon erre a két feladatra befolyik. És hát a szociális hozzájárulási adó. Mint mondtam, pont szerencsém volt akkoriban ott lenni az országgyűlésben, hát még nagyon fiatal voltam, hát ez 13, 14, 15 évvel ezelőtt volt ugye körülbelül. Na nem azért vörös a szemem, mert én komcsi lettem, félre ne értse senki, akkor még nem voltak ilyen okos telefonok, amivel jól lehetett volna fényképezni sajnos. Akkor még éppen a gyerekkorát érte, de én láttam ennek a törvénynek a születését, körülbelül egy olyan 2-3 órán keresztül hallgattam a részletes vitát ezzel kapcsolatban. Mi a lényege ennek a szociális hozzájárulási adónak, és hogyan kell ezt levezetni, miután fizetjük? Társadalombiztosítási járulék alapot képező jövedelmek után. Tehát következésképp munkaviszony után, munkaviszonyból származó jövedelem után, társas vállalkozó tagi jövedelme után kell megfizetni, egyéni vállalkozó vállalkozói kivétje után, vagy az egyéni vállalkozó általányban megállapított jövedelme után. Feltéve, ha nem nyugdíjas. Mert ha nyugdíjas, akkor az ő jövedelme nem képez úgynevezett társadalombiztosítási járulékalapot. És a társadalombiztosítási járulékalapot képző jövedelem után kell megfizetni a szociális hozzájárulási adót. Ezen túlmenően szociális hozzájárulási adóról szóló törvény egyes rendelkezései szerint vannak bizonyos béren kívüli egyes meghatározott juttatások. Ezután is meg kell fizetni a szociális hozzájárulási adót, valamint a béren kívüli juttatások után is. Vannak úgynevezett külön adózó jövedelmek, például az osztalék. Ebben már ugyanakkor kedvezmények is vannak, mert az osztalék után, tehát amikor nem a jóváhagyott fizetendő osztalék után, hanem a ténylegesen kifizetett, megkapott osztalék után, amit a cég leutal a magánszemélynek, azután is meg kell fizetni a szociális hozzájárulási adót, de ha az összevontan adózó jövedelmek elérik az év első napján érvényes minimálbér 24-szeresét, akkor az osztalék típusú jövedelmet már nem terheli szociális hozzájárulási adó, csak 15%-os személyjövedelemadó. Ez megint egy olyan nagyon fontos tényező, hogy adóoptimalizálási szempontból ezzel mindenféleképpen fontos számolni. Ezzel kapcsolatban volt egyébként egy nagy vita annak idején, hogy most azok, akik eleve magasabb jövedelemmel rendelkeznek, tehát az úgynevezett összevont adóalapjuk magasabb, és kapnak osztalékot, akkor gyakorlatilag ők fognak ezzel kapcsolatban jobban járni, mert aki kevesebbet keres, vagy kevesebb a összevontan adózó jövedelme, nem éri el a mindenkori minimálbérnek a 24-szeresét éves szinten, akkor ők még szociális hozzájárulási adót fizetnek az osztalék után. Az én meglátásom azért az, hogy aki már vállalkozó, ott nagy valószínűséggel el fogja érni
az mindenkori minimálbérnek a 24-szeresét a jövedelme, és ez nem fog neki problémát okozni egyébként, de hát érdekes volt nyilvánvalóan a mellette szóló meg az ellenvéleményeket hallgatni. Egyébként gyönyörű az épület, én körbefotóztam az egészet már, mint természetesen oda, hova be tudtam menni. Hát a koronához nagyon nehéz volt egyébként oda jutni, mert akkor elkaptak a kormányőrök, és mondták, hogy a nem kerítés, hanem a kifeszített, hát tulajdonképpen egy ilyen kötéllel volt elkerítve meg árványokkal, hogy azon túl nem lehet sajnos menni, meg hát nem a legjobb minőségű volt a telefon, de nagyon szép az épület, úgyhogy én javaslom mindenkinek, hogy egyszer, ha teheti, akkor nézze meg. Az egy más kérdés, hogy az emberek, akik ott vannak, azok nem feltétlenül szimpatikusak, de az építészeti csoda az mennyei. És akkor térjünk ki az általános forgalmi adóra, a sokak által gyűlölt általános forgalmi adóra. Miről is van szó? Hát ez a forgalmat, a termékértékesítést, illetve a szolgáltatás nyújtást terheli. Ez egy fogyasztási típusú adó, ami annyit jelent, hogy mindig a végfogyasztó fizeti meg, de nem az államnak, hanem a kereskedőnek, akitől ő vette a terméket, vagy akitől ő igénybe vette a szolgáltatást. És ezért közvetett adó, mert a vállalkozás szedi be attól a féltől, akinek eladta a terméket, vagy akinek értékesítette a szolgáltatást, de ez nem marad nála, hanem utalja tovább az államnak. Tehát az adó alany, aki az adó megfizetésére kötelezett, és az a személy, aki ténylegesen viseli az adóterhelést, ez elkülönül egymástól. Ugyanakkor többfázisú ez az adó, mert a termelés és az értékesítés minden szakaszában meg kell fizetni. Meg kell fizetni a gyártás után, a nagykereskedőnek a gyárból történő beszerzése után, a kiskereskedőnek akkor, amikor eladta a végfogyasztónak, de ugyanakkor ez egy felhalmozó jellegű, mert minden egyes beszerző fél a beszerzésének az áfa tartalmát levonásba helyezheti, és az értékesítésnél viszont felszámítja. Ezért van az, ha megnézzük egy terméknek az életútját a gyártótól, a nagykereskedőn keresztül, a kiskereskedőn át a végső fogyasztóig, valójában az a személy fizeti meg az áfát, aki a végfogyasztó, tehát aki ténylegesen megvette az adott terméket. Tételezzük fel, most én a napokban cseréltem egy lámpát a konyhába. Meg kellett vennem egy kiskereskedőtől, egy elektronikai kiskereskedőtől a lámpát, izzóval együtt. Ennek volt egy áfa tartalma, amit én, mint magánszemély kifizettem nekik. A kiskereskedő ezt beszedte tőlem. De az ő lámpabeszerzése, amit továbbértékesítési céllal szerzett be a nagykereskedőtől, az általa fizetendő áfából azt az áfatartalmat levonásba helyezi, és a kettő különbözetét fogja rendezni az államháztartással szembe. Természetesen ennek az a következménye, hogy csak a profiton rajta lévő áfa, ami tulajdonképpen valójában őt terheli. És ez jellemző a nagykereskedőre is, hogy amikor ő eladta a kiskereskedőnek, felszámította az áfát, de amikor a gyárból megvette ezt a terméket, a lámpát, akkor annak a lámpának az áfatartalmát levonásba helyezte. Abból az áfatartalomból, amit felszámított a nagykereskedelmi árnál, amikor a nagykereskedő ezt a lámpát eladta a kiskereskedőnek. Természetesen mindig van rajta árrés, és ez az árrésre tevődik tulajdonképpen rá az az áfa, ami úgy mondván többletként keletkezik a gazdasági élet szereplőinél az értékesítési láncban. Aki viszont a teljes fölhalmozott áfatartalmat elviseli, az nem más, mint sajnos én, a végfogyasztó. De ugyanakkor a levonási lánc az végig fönnáll egészen addig, amíg továbbértékesítés történik. Én viszont nem továbbértékesítési céllal vettem, mint magánszemély, nem kiskereskedő villanyszerelő vállalkozás voltam, ezért nem tudom levonásba helyezni. Akik ellenzik egyébként Magyarországon a magas általános forgalmi adót, ők pont azért ellenzik, és azért mondják azt, hogy inkább a jövedelmi típusú adóztatás tekintetében kell emelni az adókat, mert ha magas az áfa, ott mindig a végfogyasztók
minden esetben megfizetik. Tehát úgy mondván a szolgáltatásoknak és a termékeknek az ára magasabb. Ezért ellenzik. És a szegény emberek, akiknek nagyon kicsi a jövedelmük, ezt nem tudják kikerülni. Ellenben, hogyha a jövedelemadónál lenne mondjuk sávos adózás, akkor a jobban kereső emberek többet fizetnének, és ebből próbálnák az államháztartási bevételeket pótolni. Viszont a termékeknek meg a szolgáltatásoknak az ára vélhetően csökkenne. Hol van itt a probléma? Ott, hogy Magyarországon 25% volt a legmagasabb adókulcs, ez lett 27%, mellette az SZIA az a progresszív adózásból átment a fix 15%-ba, valamint a munkáltatói társadalombiztosítási terhelés 27%-ról lecsökkent 13%-ra, ha a kisvállalati adót is számításba veszem, akkor 10%-ra. Tehát összességében, hát még a társasági adóra térjünk ki, ott volt 19%-os kulcs is, most pedig 9%. Tehát összességében, ha most valaki azt gondolná, hogy 2%-kal lecsökkentem az áfa tartalmat, az nem vezetne a piacon a termékek és szolgáltatások csökkenéséhez, mert a kereskedő azonnal nettó alapon meg fölemelni az árat, csak akkor a kereskedőnél jelenne meg az árrés miatt, jobban mondva az adórés miatt egy magasabb nettó árbevétel, mely magasabb nettó árbevétel természetesen nála magasabb profitot is eredményezne független költségek mellett, változatlan költségek mellett. Ugyanakkor az áfa nagyon könnyen tervezhető állami bevételi forrás, mert a pénztárgépek folyamatosan küldik a jeleket. Tehát az állami költségvetés szempontjából az egyik legjobban tervezhető adóbevétel, az állami költségvetésnek a legnagyobb részét az áfa bevétel teszi ki, viszont az állampolgárok részénél egy 2%-os csökkentés az nem lenne érezhető, nem jelentene érezhető árcsökkenést a piacon, különben is a piacon, ami már egyszer megemelkedett, az nagyon ritkán rugózik vissza az alacsonyabb szintre. Tehát nem lenne társadalom lélektanilag úgymondván érezhető hatása. Viszont az állami költségvetés, hogyha 27%-ról 25%-ra menne vissza, képes lenne összeomlani. Tehát ezzel nagyon vigyázni kell. Tehát ez államháztartási szinten az adót tervezni, az nem egy kispályás dolog. Nagyon könnyen előfordulhat az, hogy pont az ellenkező hatást érem el, és ezért nagyon-nagyon pontosan és monitorozni kell. Ugyanakkor, mint mondtam, hogy 27%-os az általános áfakulcs. De vannak ugye kedvezményezettebb adókulcsok is, például egyes élelmiszerekre, tejtermékek, ott 18%-os az adókulcs, és vannak olyan termékek, ahol meg 5%-os az adókulcs. Például a gyógyszereken, könyveken, napilapokon, internetszolgáltatáson, kereskedelmi szálláshely szolgáltatáson. Ezeknek kedvezményezett az adókulcsa, és hát vannak áfamentes tevékenységek, mint például az orvosi ellátás, amin meg semmiféle áfa nincs. Szemben mondjuk megint, hogyha az olasz áfarendszert nézem, az olaszoknál például ott van egy 5%-os adókulcs a magánegészségügyi szolgáltatásokon. Tehát Magyarországon viszont a magánegészségügyi szolgáltatáson meg semmilyen adókulcs nincs az áfa rendszer tekintetében. Az államiról meg nincs értelme beszélni, mert ott meg nem fizetünk, ugye természetesen az egészségügyi szolgáltatónak, ott csak és kizárólag a társadalombiztosítási járulékon keresztül fizetünk az államkasszának járulékként, amiért nekünk egészségügyi és nyugdíjellátás jár. Az, hogy milyen feltételekkel, milyen időközönként, milyen mennyiségben, milyen mértékben, az más kérdés, az egy közgazdaságtani kényszerhelyzet. Nyilván azt lehet kiosztani nyugdíjként, ami be is folyik. Ugye ez az, ami a politikai pártok között állandóan a vitát generálja, meg ezzel lehet nagyon gyorsan népszerűvé válni, ha valaki ígér, meg ad, csak a matematika ott van a háttérben, a könyörtelen közgazdaságtani tétel, hogy amikor valamit ki akarok adni az államháztartás mérlegének az egyik oldalán, akkor azt a másik oldalon elő kell teremteni. És ez az, ami nagyon-nagyon nehéz, hogy ezt a fajta közgazdaságtani problémát megoldja az ember. Ez nem egy könnyű feladat. A másik típusú adóztatási lehetőség, ami nálunk is ugye Magyarországon van, az pedig a vállalkozásokat terhelő nyereség típusú adók.
Társasági adó az nálunk az Európai Unión belül, nem győzöm hangsúlyozni, hogy a lehető legkisebb. 19%-os kulcs is volt Magyarországon, most egységesen 9%-os. Mit jelent ez? Azt jelenti, hogy a vállalkozásoknak a bevétele és a költségek közötti különbözetet, mint nyereséget 9%-os adóként kell befizetni. Ha abból indulunk ki, hogy bizonyos, nyilván nem a szakmai mérleg kategóriát mondom, mert az adó, a fizetendő társasági adó az nem költség, hanem az egy fizetendő adóterhelést jelent, de az átlag vállalkozók úgy gondolkodnak, hogy ez egy költséget jelent, mert fizetendő adót jelent nekik. De valójában mérlegképes könyvelői szemlélettel nézve teljesen más sorban van a mérlegbe, tehát a költségek elszámolása után jön a társasági adó, tehát valójában ez az adózott eredmény terhére történő ráfordításként történő elszámolást jelenti. Nyilvánvalóan minél kisebb ez az adókulcs, ez azt jelenti, hogy a vállalkozás tulajdonosi körének annál magasabb az a adózott eredménye, amit vissza tud pörgetni a vállalkozásba a jövő évi beruházásokra, vagy a jövő évi bérfejlesztésekre, vagy újonnan frissen felvett munkavállalók alkalmazására. Tehát ezért ebben is érdekelt a magyar állam, hogy a profitot terhelő adót alacsony szinten tartsa, mert a munkanélküliségnek az egyik legjobban kezelhető kormányzati eszköze többek között, ha piacgazdasági keretek között akarunk mozogni, ez. A kisvállalati adó az pedig egy olyan érdekes adónem, ami a társasági adót, illetve a szociális hozzájárulási adót váltja ki. Tehát kiváltja a 13%-ot meg a 9%-ot is, és egy egységes kulccsal adóztatja. Joggal merül föl a kérdés, akkor miért nem mindenki ezt csinálja? Hát azért nem, mert törvényileg definiált az, hogy ki lehet ugye kisvállalat, és nem mindenki tartozik ebbe a kategóriába. Ennek ilyen egyszerű oka van. És az egyéni vállalkozóknál is megjelenik a nyereséget terhelő adó. Itt vállalkozói személyjövedelemadónak hívjuk. Vállalkozó is elszámolja, az egyéni vállalkozó a bevétellel szemben a költségeket, a kettőnek a különbözete lesz egy adóalap, és ezt az adóalapot 9%-os vállalkozói személyjövedelemadó terheli, amit tárnegyed évenként kell megállapítani, és a tárnegyed évet követő hónap 20. napjáig meg kell fizetni a költségvetés részére. És hát vannak kedvezményes adónemek az egyéni vállalkozók részére. Nem összekeverendő az általányadó azzal az általányadóval, amit a Balaton környéki szálláshely szolgáltatók, mint magánszemélyként a szálláshely szolgáltatás után választanak. Itt az egyéni vállalkozóra vonatkozó általányadóról fogok beszélni, és a katáról körvonalakban. Az általányadónak az a jellemzője, hogy van egy éves bevételi korlát. Ezt az év első napján érvényes minimálbér valahányszorosában állapítják meg. Ezzel szemben a kata egy fix éves bevételi értékhatárt jelent, 18 millió forintot. Az általányadó esetén a bevétellel szemben a tevékenységtől függően 45%, 80 vagy 90%-os költséghányad számolható el, és a bevételből levont költséghányad után megmaradt jövedelmet terheli csak a 15%-os személyjövedelemadó, viszont az így megképzett jövedelem is az éves minimálbér feléig SZIA-mentes. Könyvelésére az jellemző, hogy egyszerűsített, csak a bevételt kell nyilvántartani, és pénzforgalmi szemléletű nyilvántartást kell vezetni. Ezzel szemben a katás egyéni vállalkozó a kedvezőtlen jogszabályváltozásokat követően csak főállású egyéni vállalkozó választhatja. Tehát nem lehet nyugdíjas, nem lehet mellette heti 36 órát elérő munkaviszonya, nem lehet nappali tagozaton, egyetemen vagy középfokú oktatási intézményben hallgató tanuló, és nem lehet társas vállalkozó. Viszont fixen havi tételes adót 50 000 forintot kell fizetnie. A havi tételes adó megfizetésével minden közterhe rendezett, az adminisztrációja annyira egyszerű, hogy bizonyos esetekben még könyvelni se kell. Vagy ha kell, akkor egyszerű bevételi pénzforgalmi nyilvántartást kell vezetni, feltéve ha áfamentes. Ha az előző videómat megnézték, az olasz adórendszerben is
találkozni lehetett ezzel a regime forfettario nevezetű olasz katának nevezett ö, adózással, de valójában az olasz kata az inkább az általányadóra hasonlít. Ha valaki sorozatban nézi a videóimat, akkor most már a nemzetközi adózásba tudja követni a szálakat, meg lehet érdemben politikai indulatok nélkül beszélni arról, hogy melyik országnak a adórendszere a versenyképesebb, és a számok mit vagy kit igazolnak pontosabban. Tehát magyarán mondva, az olaszoknál is van egy egyszerűsített adózási forma, amivel ők próbálkoznak. Ott a progresszív SZIA miatt magasabbak az adókulcsok, és sokkal kisebbek például a költséghányad, az alkalmazható költséghányad, mint például nálunk. Tehát ilyen szempontból mind a magyar kata, mind az általányadó egy adózási sikertörténetnek minősül. Mi mihez viszonyítunk most 2026-ban? Hát a 2022 előtti katához. Hát ahhoz képest persze, hogy az általányadó többletterhelést jelent, de nem árt, ha kinyitjuk a szemünket. Nem árt, ha megnézzük, hogy az Európai Unión belül környezetünkben lévő más országokban milyen adókulcsok vannak, és miután adóznak. Nem árt, ha megnézzük a környező országokban lévő társadalmi és gazdasági problémákat. Egyáltalán nem kiugró eset Magyarországon ez az adózás, még mindig messze menőkig összehasonlítva az olasszal, a horváttal, a spanyollal, sőt, még nem soroltam az összes Európai Uniós országot, de akár Albániának a progresszív adózásához hasonlítottam, még mindig gyakorlatilag nálunk a lehető legjobban megéri vállalkozni ilyen szempontból. Nem akarom azt mondani, hogy adóparadicsom vagyunk, de hát paradicsomnak paradicsom vagyunk, mert ha megnézzük a gyönyörű magyar tájakat, én minden nyáron körbejárom egész Balaton felvidéket, egészen Hévíztől elkezdve Tihanyig, meg a déli partot is megnézem, akkor tényleg paradicsom vagyunk, de valójában adózási értelemben is. És beszélnünk kell végső, de nem utolsó sorban a vállalkozói nyereséghez kapcsolódó helyi adókról. Ez az úgynevezett helyi iparűzési adó. A helyi iparűzési adó szintén sokak által nem kedvelt tétel, azonban a törvény maximalizálja ennek a maximális mértékét, ami az adóalap 2%-a lehet. A helyi önkormányzat képviselőtestülete természetesen megállapíthat ennél kisebb tételt, de magasabbat nem. És háromféle levezetési lehetőség van. Az egyik az általános szabályok szerint, amelyet zömében nagyobb vállalkozások alkalmaznak, ahol a bevételből indulnak ki, és azt csökkentik az alapítás átszervezés aktivált értékével, kutatásfejlesztés aktivált értékével, az alvállalkozói teljesítések értékével, az eladott áruk beszerzési értékével, illetve az eladott közvetített szolgáltatások értékével, valamint az anyagköltséggel. Nyilvánvalóan adóoptimalizálási kérdés, meg kell vizsgálni, hogy mennyi a bevétel, és hogy ezen költségnemek fennállásából mennyi, ami ténylegesen megvalósul, és mivel járunk jobban. A tételes elszámolásnak pedig az a lényege, hogy bevezetésre került pár évvel ezelőtt egy úgynevezett sávos adózás, ahol 2,5 millió és 12 millió forint között van az első sáv, 12 millió forinttól 18 millió forintig egy másik sáv, a második sáv, és 18 millió forinttól pedig 25 millió forintig a harmadik sáv. Ennek a lényege, hogy ez alapján a fizetendő adó maximálisan lehet 50 000, 120 000 forint vagy 170 000 forint. Kiva adóalanyok esetén van egy speciális adómegállapítási lehetőség, hozzá kell tennem, nem kötelező ezzel élni, ez pedig azt jelenti, hogy a kiva adóalapnak a 120%-át kell venni a helyi iparűzési adó megállapításakor. Természetesen egy adótanácsadó azt csinálja, hogy megnézi a főkönyvi kivonatot, én például ránézésre tudom a saját ügyfeleimnél, hogy ki mivel jár jól, és ez alapján levezetem sőt levezetni se kell, mert én már ránézésre tudom, hogy ki mivel jár jól. Ritka az, amikor ténylegesen utána kell számolni, mert nekem egy főkönyvi kivonat olyan, mint a karmesternek a partitúra. Azonnal tudja, hogy melyik zenekari szekciónak kell beindítani, hogy egy terccel feljebb játsza a hangnemet. Nekem a főkönyvi kivonat ugyanezt jelenti, azonnal tudom, hogy mit kell csinálni, hogy kedvezményezettebben jöjjön ki az adó megállapítási mód.
Vagyoni típusú adók az önkormányzati hatáskörbe tartoznak. Ez nem azt jelenti, hogy kötelező nekik bevezetni. Ez egy lehetőség. Természetesen az önkormányzati feladatok ellátásához van egy állami normatív finanszírozás, és ugye az önkormányzatiság az arról szól, hogy saját maguknak is teremthetnek bevételi forrásokat, és saját maguknak is kitalálhatnak különböző feladatokat. Az önkormányzati vagyonadókhoz tartozik az építményadó és a telekadó. A telekadót ugye a beépítetlen telek után kell fizetni, ha bevezették, és alapja a telek négyzetméterben megadott területe vagy a korrigált forgalmi érték. Az adó maximum az 200 forint lehet négyzetméterenként, vagy az általános forgalmi érték 3%-a. Ezzel szemben az építményadó a tényleges épület, ami lakás vagy nem lakás célját szolgálja, vagy épületrész, annak a hasznos alapterülete után kell felszámolni, és mértéke négyzetméterenként 1100 forint lehet, vagy pedig az ingatlan általános forgalmi értékének a 4%-a. Az önkormányzat, ha bevezeti, vagy a négyzetméteres megállapítást vezetheti be, vagy pedig az ingatlan általános forgalmi értékéhez rendelt megállapítást. Ez azt jelenti, hogy megállapíthatja azt, hogy 1000 forint per négyzetméter, vagy az ingatlan forgalmi értékének 2%-a. De nem állapíthat meg 1200 forint négyzetmétert, vagy 5%-ot. És nem állapíthatja meg azt sem, hogy valakinek 1100 forint per négyzetméter alapján állapítja meg az építményadóját, vagy pedig 4% után. Tehát vagy ez, vagy az, és az mindenkire egyenlő. A gépjárműadó pedig természetesen azt jelenti, hogy az országos gépjármű nyilvántartásban szereplő gépjárművek után a tulajdonosnak meg kell fizetni a gépjárműadót április 15-ig, ezt a NAV kivetési határozattal állapítja meg, nem kell utána bevallást benyújtani. Kulturális adó. Ennek pontos megnevezése nincs, hogy ezt hova soroljuk. Én leginkább azt, mert bizonyos fajta forgalmi adózást is magában hordoz, nyilvánvalóan, ha megfizetik, akkor az adózás előtti eredmény is csökken, tehát nyereségtípusú adónak is fölfogható. Ez 2012-ben bevezetett közterhet jelent, amelyet a pornográf termékek és erotikus telefonszolgáltatások értékesítése után kell megfizetni. A mértéke az adóalap 25%-a, amely a nemzeti kulturális alapba megy. Úgy alakul az adókötelezettségnek a teljesítése, hogy a törvény által meghatározott pornográf termékek belföldi értékesítése után, valamint az emelt díjas szexuális ingerkeltés célzó telefonszolgáltatások nyújtása után kell megfizetni, úgy, hogy az adóalap úgy alakul, hogy az áfa nélkül számított nettó árbevétel 25%-át kell kulturális adóként megfizetni. Ezen felül a kulturális adóval növelt ellenértékre, tehát nem a kulturális adó nélkül, ezért mondom, hogy forgalmi típusú adózási gondolkodásmódot is magában hordoz ez a kulturális adó, kell megfizetni. Az általános forgalmi adóval, tehát a kulturális adóval növelt ellenérték után kell megfizetni az áfát. Tehát magyarán mondva, van egy adónem, amit a pornográf termékek után kell megfizetni, meg a szexuális ingerkeltést keltő emeldíjas telefonszolgáltatások után, ahol ennek az adója alapja az áfának. Ez valójában kétszeres adóztatás jelent, mert az adót is megadóztatja a magyar állam. Természetesen egyértelmű a cél, az a cél, hogy ne ilyen dolgokkal foglalkozzanak az emberek. Ugyanakkor mentességet élvez, a törvény hatálya nem terjed ki a hagyományos szexuális segédeszközök, szexjátékok belföldi beszerzése és értékesítésére. Nem tudom, hogy mik ezek, én nem élek ezekkel a lehetőségekkel, meg úgy tudom, hogy már 2026-ban ez a kulturális adó nem is létezik, én soha senkinek nem könyveltem még kulturális adót, mert szexüzletet üzemeltető ügyfelem nincs, meg nem is lesz soha, de ez egy adótermék, ami azt hiszem ma már Magyarországon nincs, de a magyar adórendszernek része. Azt nem tudom, hogy más Európai Uniós államokban ilyen van, vagy volt-e,
vagy Európai Unión kívüli államokban van, vagy volt-e. Magyarországon volt egy ilyen kulturális adó, ami a pornográf termékek és a szextelefonok után kétszeres adóztatással került beszerzésre a magyar állam által. Hát zárt szónak akkor egy kicsit ez pikánsra sikeredett. Én köszönöm szépen a figyelmet, viszontlátásra!